About a year ago, we were sitting together in the bishop's office, Körülbelül egy évvel ezelőtt a püspök úr irodájában ültünk együtt. discussing what we wanted to aim through our joint cooperation. Arról beszélgetvén, hogy mi lenne az együttműködésünk célja. And an idea came up to invite for this conference. És meglettem hívva erre a konferenciára. And I'm very grateful for the job you have done here in Hungary. Örülök neki, hogy ez most itt. And for the response by seeing you. És az önök jelenlétét is. I will not try to give any kind of divine explanation on antisemitism. Semmiféle isteni magyarázatot nem kívánok az antiszemitizmusról itt most adni. I find that very difficult. Ez egy rendkívül nehéz ügy. But I will try to investigate a little bit about the reason for why Christians are looked upon as anti-Semitic. De egy kicsit szeretném körbejárni a kérdést, hogy a keresztények köréből az antiszemitizmus hogy jött létre. Christians may disagree on many things, but there is one thing they do agree on. Keresztények sok mindenben nem értenek egyet, de egy dologban biztosan. To hate the Jews. A zsidók gyűlöletében. This is a testimony. Ez egy bizonyságtétel. A quotation from a documentary on Holocaust. Egy holokauszttal kapcsolatos dokumentumból való idézet. Is this a correct description of Christianity? Helyes leírása ez a kereszténységnek? I suppose most of us will say no, not at all. Gondolom mindnyájan azt mondanánk, hogy nem. We do not hate the Jews. Mi nem gyűlöljük a zsidókat. But is this assumption of Christianity among most Jews? De a kereszténységről vajon a zsidókban ez a kép él? At least there is a dissonance or a contradiction of what we believe and how most Jews describe our faith. Legalábbis van egy kis diszonancia és ellentmondás abban, ahogy mi leírjuk a jelenséget. Whether it is based on the studies of the teaching of Jesus or historical experience. Mert ugyanis más a Jézusi leírás és más a történelmi. We as Christians need to deal with these things. Keresztényekként ezekkel a dolgokkal foglalkoznunk kell. Jesus was not a Hungarian. Jézus nem magyar volt. He was not even a Norwegian. Még csak norvég sem. Even if I sometimes say that we also belong to the chosen people. Mi is azt mondjuk néha, hogy mi is a választott néphez tartozunk. He was Jewish. Ő zsidó volt. Jesus was not a Christian. Nem keresztény. But he proclaimed to be the Jewish Messiah. Hanem azt mondta, ő a zsidó messiás. Is there a risk that we as non-Jewish believers in Jesus has paganized the messianic faith? Van kockázata, van lehetősége annak, hogy mi, mint keresztények elpogányosítottuk a zsidó vallást? Or made Jesus a goyim, a Gentile? Vagy zsidóból egy goyt, tehát pogányt csináltunk? And has this made a wrong understanding and a bad attitude? És egy rossz értelmezést és rossz hozzáállást szült. Not only towards Jesus, nem csak Jézussal kapcsolatban, but as a consequence also towards the Jewish people. hanem a következményeiben a zsidó népre nézve is. About a year ago, we had a conference in Oslo with a topic: Nagyjából egy éve egy konferenciát tartottunk Oszlóban. Is Christianity anti-Semitic? Arról, hogy antiszemita a kereszténység. I myself has been characterized as the worst of all antisemites. Engem személyesen úgy jellemeztek, hogy az egyik legrosszabb antiszemita vagyok. Why? Miért? Because I have a concern for the Jewish people. Why have I been characterized that way? Tehát mert nekem én lelkemen viselem a zsidó nép sorsát. I want to say that I love you. Tehát azt szeretném mondani, hogy tisztelek titeket, szeretlek. Well, I have been maybe some critical to some of the direct fulfillment of prophecies on the settlements in Israel and Palestine. Megosztottam korábban néhány proféciát, amely a palesztinai zsidó telepek létrejöttéről szól. And I have also advocated that as a Christian I want to share my faith with the Jewish people. És azt a nézetemet is képviseltem, hogy keresztényként a hitemet a zsidó néppel megosszam.
And some will say that this is Holocaust caused by other means. Pardon? Some will say that this is Holocaust by other means. Néhányan azt mondják, hogy ez holokauszt egy bizonyos más értelemben. A spiritual destruction of the Jewish people. A zsidó nép szellemi elpusztítása. Antisemitism is quite a new word, actually. Antiszemitizmus tulajdonképpen egy viszonylag új szó. Even if the content is old. Még ha a tartalma régi is. Much older than Christianity. Sokkal régebbi, mint maga a kereszténység. You will know that the name Semite Tudjuk, hogy a név sémita refers to the ancestor of Shem, son of Noah. Sémre vezethető vissza, Noé fiára. Which of course means a larger group and the Jewish people. Amely egy szélesebb népcsoportot jelent, mint maga a zsidó nép. However, when the German journalist Wilhelm Marr introduced the expression újságíró vezette be ezt a antiszemitizmus. In a book named Der Sieg des Judentums über das Germanentum. Abban a könyvében, amelynek a címe, hogy a zsidóság győzelme a germánság fölött. Published in 1879. 1879-ben adták ki. It was obviously related to the Jewish people. Egyértelműen a zsidó néppel volt kapcsolatban. There are many definitions on antisemitism. Nagyon sok meghatározás van az antiszemitizmusról. But I want to point out three main perspectives or categories. Három vonatkozását szeretném kiemelni. The first is acts and attitudes against Jews because of race. Az első az olyan tettek és hozzáállások a zsidók irányába, melyek a származások miatt vannak. Ernest Renan, a French professor in language studies, egy Ernest Renan nevű francia nyelvész professzor, developed a theory in the 19th century a 19. század közepén egy olyan elméletet alakított ki, that humankind was divided into two groups. Hogy az emberiség két csoportra osztatott. The Aryan and the Semitic races. Az árja és a sémita fajra. Renan himself did not draw any conclusion of that. Ő maga ebből semmiféle következtetés nem volt le. But later we have seen the tragic consequences. Ám később ennek tragikus következményeit láthattuk. By dehumanizing the Semitic race, azáltal, hogy dehumanizálta a sémita fajt, which means the Jewish people, gyakorlatilag a zsidó népet, which became especially visualized through Holocaust and the Nazi ideology. Holocaustban különösen láthatóvá vált. This was antisemitism based on race. Ez a faji alapú antiszemitizmus volt. The other way of looking into it is antisemitism because of culture and lifestyle. A másik mód pedig a kultúra és az életstílus, életforma miatti antiszemitizmus. The Jewish way of life and practice of traditions have always been easy to identify. A zsidó életmód és hagyománygyakorlást mindig könnyen lehetett fölismerni. Scattered among the nation, the Jews have always kept their Shabbat. A nemzetek közé szétszórván a zsidók mindig megtartották a sabbatot. Or, as a Jewish scholar says, the Shabbat has kept us Jews together. Ahogy egy zsidó tudós mondta, a sabbat tartott meg minket, mint zsidókat. Physically, it has also been easy to identify Jewish boys. A zsidó fiúkat fizikailag is könnyen lehetett fölismerni. And you know there is a tragic discussion in Europe today to forbid circumcision. Tudjuk, hogy van ma Európában egy elég tragikus vita, hogy tiltsák meg a körülmetélést. Also in Norway there was a person writing in the paper. Norvégiában is volt erről. If they do want to continue to practice their circumcision, they can just leave the country. They can just leave the country. Hogyha valaki a körülmetélést gyakorolni akarja, akkor hagyja el az országot. Which is actually, to my opinion, an expression of antisemitism. Ez az én véleményem szerint az antiszemitizmus kifejezése. If something goes wrong in a society, ha egy társadalomban valami félre sikerül, we often look for a scapegoat. Keressük a bűnbakot. The Jews fit in. És a zsidók általában beleillenek a képbe. We know it from our own history and from our own country. Tudjuk a saját országunk történelméből is. But the third
category I want to especially to emphasize A on harmadik kategória, amire ki szeretnék térni, is anti-Semitism because of the Jewish religion, az a zsidó vallás miatti antiszemitizmus. especially what we say because of the rejection of Jesus as the Messiah. Mégpedig különösen a Jézusnak, mint messiásnak az elutasítása okán. I would like to name this attitude as anti-Judaism more than anti-Semitism, Ezt a hozzáállást én inkább anti-judaizmusnak, mint antiszemitizmusnak because it is mondanám. more related to Jewish faith than the Jewish people. Sokkal közelebb inkább a zsidó valláshoz, mint a zsidó emberekhez kapcsolódik. And to my regret, we have seen several examples on how Jews are forced to leave their Jewishness És legnagyobb sajnálatomra töménytelen példát láttunk arra, ahogy erőszakkal kényszerítették a zsidókat vallásuk elhagyására. and have been forced to take baptism or to choose between baptism or death. És kényszerítették őket, hogy válasszanak a megkeresztelkedés vagy a halál között. A long introduction. Hosszú bevezető volt. But the main question is, De a fő kérdés az, how has this impression come up? hogy jöhetett mindez egyáltalán létre? And not only an impression, but how have Jews experienced anti-Semitism from the church És side? miként élték meg maguk a zsidók az egyház részéről megnyilvánuló antiszemitizmust? If this is not motivated by our faith, Ha ezt nem az egyház hite motiválja. is the Bible itself, and now I'm speaking about the Tanakh and the New Most Testament, vajon maga a Biblia, és itt a Tanachról és az Új Szövetségről is beszélek. is the Bible anti-Semitic? A Biblia antiszemita. You will find many passages and verses with strong words, Van sok olyan passzus, erős szavakat tartalmazván, judgments and curses amelyek ítéleteket és átkokat towards the Jewish people and Jewish sorolnak nation. föl a zsidó nemzet, illetve a zsidó emberek. The rabbi has reminded us also on that, Erről is szó van. both in the prophets, but also through Jesus and the apostles. A proféták is, de Jézus meg az apostolok is. Is this anti-Semitism? Ez vajon antiszemitizmus? The Bible is almost a complete story about the Jewish people, A Biblia maga szinte végig a zsidó népről szól, written by and addressed to the Jew first. melyet zsidók írtak, és elsősorban zsidóknak The szól. whole context and setting is Jewish. A teljes kontextusa és összefüggés rendszere zsidó. If the Bible should be characterized as anti-Semitic, Ha a Bibliát antiszemitának kell jellemeznénk, we indirectly say that the Jewish people hate themselves. akkor azt is kellene állítanunk, hogy a zsidó emberek önmagukat gyűlölik. Therefore, it's more relevant to look at the Bible, Ezért sokkal inkább releváns, hogy úgy tekintsük a Bibliát, the Christian Bible, a keresztény Bibliát, and the Jewish Bible, meg a zsidót, as God revealed in a Jewish context, mint amit Isten egy zsidó kontextusban, összefüggés rendszerben jelentett ki. and as a consequence, an interaction within the Jewish community És következésképpen a zsidó about what it means. közösség számára ez mit jelent? The Bible is the most self-critical national literature in the world. A Biblia a legönkritikusabb nemzeti irodalom. a Individuals világon. and groups within the Jewish people debate. Ahogy a zsidó emberek vitatkoznak, They test and they fight each other. megpróbálják egymást. In that respect, for us Christians, tekintetben the New Testament is not primarily a new revelation, számunkra keresztények számára az új testamentum, új szövetség nem valamiféle új kijelentés. nor a book for the Gentiles in opposite to the Tanakh, Nem egy könyv a pogányok számára szemben az Ószövetséggel, but according to my opinion, a continuation of God's revelation Isten kijelentésének a folytatása. and a fulfillment of the prophecies and messianic hope. Beteljesedése a messiási remény tekintetében. By contextualizing the Bible to a non-Jewish world,
Ha a nem zsidó világ felé magyarázzuk a Bibliát, without taking this original context into consideration, nem nagyon vesszük figyelembe ezt az eredeti kontextust. there is a risk that anti-Judaism will occur, És kockázata van annak, hogy az antijudaizmus felüti a fejét. and internal self-criticism within the Jewish community És a zsidóságon belüli belső önkritika is turned to external curses and condemnation from the Gentile world. meg átfordul egy kívülről jövő, a nem zsidók részéről jövő ellenérzésbe, gyűlöletbe. I want by the end to give you a couple of examples. Néhány példát szeretnék felsorolni. As early as in the 2nd century, Christian apologists started to distance themselves from the Jews. Már a második században a keresztény apologéták elkezdtek távolságot tartani a zsidóktól. There is a political and sociological reason for that. Ennek van politikai, meg szociológiai vetülete egyaránt. Christians as a minority group are mainly Gentile believers. A keresztények, akik akkora már főleg nem zsidó hívők voltak és kisebbségben, wanted to convince the Roman authorities meg akarták győzni a római hatóságokat arról, that they were loyal citizens hogy lojális állampolgárok. and wanted to avoid problems. És szerették volna elkerülni a gondokat. Therefore, they distanced themselves from another minority, the Jewish people. Ezért elhatárolták magukat a másik kisebbségtől, a zsidóságtól. But the theological argument was stronger. De a teológiai érv az komolyabb volt, And that was that God has finished his plan with the Jewish amely people. úgy szólt, hogy Isten befejezte a tervét a zsidósággal kapcsolatban, And that the church replaced Israel és az egyház vette át Izrael helyét, and became the new and the true Israel. és lett az új és igazi Izrael. You refer to Rabbi to Bar Kokhba, Például Bar Kokhba, a Christian leader at the same time of Bar Kokhba, egy keresztény, a Bar Kokhba lázadás idején egy keresztény vezető, Justin Martyr. szintén egy mártír volt. He is having some dialogues with a Jewish friend Ez mártír Justinus volt, akinek called volt Tryphon. Trifonnal egy híres párbeszéde, And his statement is, aki zsidó volt, Trifon. and this is quotation from his Ez dialogue, egy idézet az ő párbeszédükből. the true spiritual Israel, A valódi szellemi Izrael, ancestors of Judah, Júda és Jakob, Jákob, Izsák és Ábrahám leszármazottai, right, are we azok mi vagyunk, who have been led to God akiket Istenhez vezetett through the crucified a Christ. megfeszített Krisztus. What is he saying? Mit mond ezáltal? We, he says, Mi, azt mondja, as a Gentile Roman believer, mint római pogány hívők, we are the true spiritual Israel. mi vagyunk az igazi, a valódi szellemi Izrael. The Jews themselves, Zsidók maguk, according to his opinion, az ő véleménye szerint had proven their disobedience bizonyították a and ungodliness engedelmességüket by rejecting the promised Messiah. azáltal is, hogy elutasították a megígért messiást. You see how it turns everything upside down? Látják, hogyan fordul minden a feje tetejére? The Jews become Gentiles, A zsidókból lesznek a pogányok, and the Gentiles become Jews, a pogányok meg zsidók. and take over all the promises. És átveszik az összes ígéretet. Leave the curses to the Jews. Meghagyván az átkokat a zsidóknak. This way of thinking has had an impact on Christian theology through ages. Ez a gondolkodásmód hatással volt a teljes keresztény teológiára és gondolkodásmódra. If we turn to Minor Asia or to Turkey, Hogyha például Kis-Ázsiában, Törökországban just a couple of years later, alig néhány évvel később, we meet the bishop of Sardis, ott van a szárdiszi püspök, Meliton. Sardis was a center for the Jewish community in the diaspora. Sardis a kis-ázsiai zsidó diaszpora egyik központja volt.
Those of us who have been there have seen the great synagogue that was discovered in 1963. Akik köztünk jártak arra, ismerik a nagy zsinagógát, melyet 1963-ban találtak meg. And even if we are proud of Budapest having the largest synagogue in Europe, Büszkék vagyunk arra, hogy Budapesten van Európa legnagyobb zsinagógája. Sardes was known as the city with the greatest synagogue outside Israel. Ám Sardes volt ismert akként, hogy ott van Izraelen kívül a legnagyobb zsinagóga. So it was a center for Jewish life, for culture and Tehát ez religion. zsidó élet, zsidó kultúra, zsidó vallás központja volt. And it's in this city at 175 AD. És ebben a városban, when? 175 AD. 175-ben, Krisztus után 175-ben have his speech on the day of resurrection of Christ, Krisztus feltámadása napján volt egy beszéd, where he characterized the Jews as the murderers of Christ. ahol Meliton a zsidókat, mint Krisztus gyilkosait jellemezte. This has been, in a way, a slogan that had impact on Christians since that. Ez a, ha úgy tetszik, szlogen azóta is kihat a kereszténységre. I just heard a teacher in Norway asking her students, Nemrég hallottam egy norvég tanárt, aki arról kérdezte, what do you know about the Jews mit tudtok or a Judaism? zsidókról manapság? And one of the students said, Egyikük így válaszolt, they murdered Jesus. ők gyilkolták meg Jézust. That was the first thought Ez volt az első gondolata. about characterizing who are the Jews. Arra a kérdésre válaszolván, kik a zsidók. They have learned it through church history as well, but from Meliton. Az egyház történeten keresztül ő is így tanulta, melynek a egyik őse Meliton. But the research has discovered that there probably also was a group of Jewish believers in Jesus in Sardes. De azt is felfedezték az egyházban, hogy van egy csoport olyan hívő, aki zsidó. And Meliton was probably also their bishop. Meliton az ő püspökük is volt. So maybe we can look at this speech from another perspective. Így ezt a beszédet egy kicsit más szemszögből is értelmezhetjük. Maybe Meliton himself was a Jewish believer. Talán Meliton maga is zsidó származású volt. And this is not necessarily a blame or a curse from the Gentile church towards the Jewish community. Így módon ez nem feltétlenül egy vád vagy egy átok a zsidók irányába a keresztény egyház részéről. But it may be a dispute between the main synagogue in Sardes, hanem inkább egyfajta a vitának egyfajta fő vonalas szardiszi zsinagóga, and Meliton advocating for a small minority group among the Jewish people. Aki a zsidó emberek között egy kisebbségi csoport mellett állt ki, That was dismissed from the synagogue akiket a zsinagógából because they proclaimed Jesus as the Messiah. Mert ők kijelentették, hogy a messiás Jézus. Why I'm saying this is because the whole sermon on Meliton Ezt azért mondom, mert Melitonnak ez az egész prédikációja is not explaining the gospel primarily by the death and resurrection of Jesus. Az evangéliumot valójában nem Jézus halála és feltámadása alapján hirdeti, but through the liturgy of the Jewish Pesach. hanem a zsidó Pészak liturgiája szerint. How could he be so familiar with the Jewish tradition? Hogyan lehetett ő vajon tisztában ennyire a zsidó hagyománnyal? Maybe because he himself had a Jewish background. Talán mert neki zsidó háttere volt. And in that sense we can see this as an internal Jewish discussion. És ebben az értelemben ezt az egészet valamiféle belső zsidó vitának is tekinthetjük. Even as the church later on has turned it into a more ontological curse against the Jewish people. Noha később az egyház sokkal inkább zsidó ellenessé fordult. I could have mentioned a lot of examples, but the time is running. Sok más példát is említhetnénk, de megy az idő. But you know primarily the verse from Matthew. De ismerjük a Máté evangéliumból
vett idézetet. The prayer of the people of Israel. Az Izrael népéért való imád. May his blood be on us and our children. When they saw Jesus amikor a zsidók, amikor Pilátus előtt állt on the way Jézus, to the cross, mondták, hogy az ő vére rajtunk és a mi leszármazottaikon. Origen of Alexandria is commenting this verse. Alexandriai Origenész is kommentálja ezt. He says, A következőt mondja. because of this, Azért, amit ők tettek, the things they did, amit ők elkövettek, which means the Jews who brought Jesus to the cross. That's what he vagyis a zsidók, saying. akik Jézust odavitték a kereszthez, They filled up the measure of their fathers, betöltötték az atyáik mértékét, not only in the blood of the prophets, nem csak a but proféták also vére, in the blood of Christ. hanem Jézus vére As a result of the blood of Jesus is charged not only against those who actually did the deed, ennek következtében Jézus vére nem csak azoknak a tettei miatt but kiáll, also against all generations of Jews afterwards and akik forever. megölték, hanem az összes zsidó ellen, akik azután is születtek. And then he quote another verse from Matthew aztán 23, because Máté evangéliumában idéz ezután, because of this now and forever their house is left to them desolate. emiatt az ő házuk most és örökre kietlen marad, elhagyatott marad. Origen's assumption is clear. Origenésznek teljesen világos a következtetése. Yeah, there is just a message saying that I should stop now. Message for you. Ez volt a jelzés, hogy fejezzem be. Elnézést kérek. The people in Pilate's courtyard, Pilátus udvarában az emberek, even how few they were, bármennyire is kevesen is voltak, spoke for the whole nation. az egész nemzet And nevében not only for the szóltak. whole nation, for the coming Nem generations. csak azért, hanem az eljövendő nemzedékekért is. And we still hear the echo. És még mindig halljuk ezt visszhangzani. Jews killed Christ. Jézust a zsidók gyilkolták meg. I don't know what the rabbi will say us today. Nem tudom, a rabbi ma mit mond After my nekünk speech, az én beszédem után, but probably you will say, I was not there. de talán azt mondaná, én nem voltam ott. How can I be responsible? Hogyan lehetnék én ezért felelős? And we can also add És hozzátehetjük még a small group of Jews egy kis csoportja a zsidóknak, who cried out. akik ott kiabáltak, How can they be responsible Miként for the whole people? lehetnek felelősek az egész népért. And how could they be responsible for Pilate, Hogyan lehetnének felelősek Pilátus who döntésére, judged? aki ítélt. You know the theological explanation. Tudjuk a teológiai magyarázatokat, We are all responsible. mindnyájan felelősek vagyunk. I have to stop, but there is an expression also especially in the Gospel of John saying, De van János evangéliumában egy kifejezés, often using the word hoioudaia in Greek, the Jews. Görögben a ho judaió, tehát a zsidók And kifejezés. in Christian teaching, this has always been collectively understood. A keresztény teológiában ezt kollektíven értelmezték, The Jews are the bad guys. hogy a zsidók a rossz fiúk, The Jews are those who brought Christ to the cross. a zsidók vitték oda Jézust a kereszthez, The Jews are those who were not obedient. ők azok, akik engedetlenek, Even if we know that Jesus is not addressing the whole nation of még Israel. ha tudjuk is, hogy itt Jézus nem az egész néphez szólt. It could be the Judean. Lehettek Judea tartománybeliek, It could be specific groups within the Jewish community. lehet egy külön csoport a zsidó közösségen belül, But we have to be careful de nekünk nagyon óvatosnak kell lennünk, in what way we express Jews. hogyan használjuk a zsidó kifejezést. I'm glad that I have the opportunity to enter the pulpit later in the discussion. Köszönöm, hogy most Thank is, you. illetve később is részt vehetek a megbeszélésen.